Na figyeljetek már! Láttuk, hogy engem aztán kurva nem zavar, mit csináltok. Más viszont igen. Jó? Odaértek hozzám, szóltak, hogy mi van. De miért zavarja ez? Nem tudom. Fogalmam nincs. Egyébként van erre egy önkormányzati rendelet. Jó, hogy ez műemlék rongálásnak minősül, hogy miért, azt fogalmam nincs, azt nem tudom. Tehát ez most lett újraépítve, ez nem is műemlék. Ezt tisztálhatjuk ezzel, figyeljetek. Kajak, ez most lett újraépítve tavaly. Az egész Elhiszem, éppen ezért féltik nagyon, meg volt egy állampolgári bejelentés, és tényleg engem aztán nagyon nem érdekel, hogy mit csináltok magatokkal. Csak arra, hogy nagyon vigyázzatok magatokra, mert nem tudom, ismertek a srácot, aki leesett a Bécsi kapuról, azt gyönyörűen csinálta a dolgot. Melyik a 30? Honnan? De ez nem is parkolos volt. Ez tényleg nem érdekel, csak nehogy úgy álltok annyit, hogy valahol menjetek már, hol nem vagytok szem előtt, jó? Mert most főleg van ez a rendezvény, hogy 4 millió ember jár erre, valamelyik úgyis zapszem lesz a segélybe és beszólnak. De nem vagyunk szem előtt. Akkor hova menjünk? Menjünk. Nekem az halál mindegy, csak ne itt legyetek. Annyi, hogy arra el és majd találjuk. Alright, mate.